Szia, Gina! Szia! Hogy vagytok? Köszi. De jó, hogy látlak. Lesz valami eseményetek mostanában? Figyelj, pont jövő hétvégén megyünk egy esküvőre, gondoltam már, hogy rád írok. De jó, akkor felöltöztethetlek titeket? Mindenképp, pont ráérünk, úgyhogy nagyon jó. De jó, gyertek akkor. Köszi. Hogy tetszik? Imádom. Gyere, mutasd meg akkor itt a tükörbe. Na, ez jó lesz egynek? Hát még megnézek mást is, de... Mutatok még persze. párat, mindenféleképpen addig nem mehetsz el. Nagyon jó. Tetszik ezzel, mert egyébként bármilyen kiegészítővel jól néz ki. Ezüsttel, arannyal, fehérrel, pinkkel, tehát igazából bármilyen színnel. Az előző ruhába beleszerettem, úgyhogy én azt hiszem. Azt nem csodálom, jó választás. Ha te is egy elegáns alkalomra készülsz, akkor gyere el hozzánk, nálunk biztosan találsz megfelelőt. Megtaláltok Biatorbágyon, a Coop üzletsoron, vagy pedig látogassatok el weboldalunkra www.myberil.com. További tartalmakért kövess be!